Hatos feladat, 3-as SQL lekérés. Mekkora érték van a mai szállítólevelken összesen? Itt a szállítólevél tételünk a fő tábla. Hoppá. A szállítólevél tételt és a szállítólevél fejlécet össze kell kapcsolnunk a szállítólevél azonosítójával. Ekkor, ha lefuttatjuk a lekérést, akkor kidobja a két táblának az eredményét. Ezt tovább bővítjük, a készlettáblát is össze kell kapcsolnunk a szállítólevéltétel táblájával, de ez viszont összetett kulcsból áll, ezért két feltételre van szükségünk, a modell azonosítójával tudjuk összekapcsolni, és a mérettel tudjuk összekapcsolni, és ha ezt lefuttatjuk, akkor megjön az adat, ami a méretek és az árak meg minden egyéb benne van. Ezt tovább fejlesztjük azzal, hogy a kérdésben az volt, hogy a tegnapi nap, az a keltezést kell figyelembe venni, a D-1 ez a tegnapi napot adja vissza, és szummáznunk kell az egységárszor mennyiséget, ez nagyon fontos, mert ugye nem mindegy, hogy mennyi tételt rendeltünk, és hogyha ezt lefuttatjuk, akkor megkapjuk, hogy 906 vagy micsoda 696 000 forint volt a megrendelt mennyiség. Összesen.